Hát ilyen is, gyerekek, sziasztok! Kellemes ünnepeket nagy pénteken. Egy pár percre jelentkeztem csak be. Ki kell telefonáljak Németországba. Várjál már, easy! Na! Mindenkinek kellemes ünnepeket kívánok. Kiket telefonálják Németországban, nézzétek el ezt nekem, és meg szeretném kérni a barátaimat, a testvéremet, hogy ezt vegyék, jó? Köszönöm szépen. Halló? Jó napot kívánok, Lugos Beke vagyok. Igen. Reggel beszéltem önökkel, mert szeretnék egy kerti törpét rendelni. Úgy hallottam, hogy csak Németországba lehet kapni. Igen, a vírus miatt. Hogy? Hát olyan 150-160 centi, kis fekete. Köszönöm, még jó, hogy tudnak magyarul. Aha. Igen, igen. Arról lenne szó, hogy kertes házba lakok, és úgy a tujafák nagyon-nagyon egyedülállóak. Megmondom őszintén, nagyon egyedülállóak így a tujafák, és közé szeretnék egy ilyen kis barna, kis fekete kerti törpét rendelni önöktől. Igen, igen, igen. Bár rosszul hallom. Rosszul hallom. Tarts egy picit, legyen szíves. Halló, itt van még? Hú, bocsánat. Itt vagyok. Pardon, elnézést kérek, csak a koronavírus miatt ott Németországban is nagy a baj? Nem, igen, nem, velem beszélt. Tehát még egyszer mondjam el? Várjon egy pillanatra. Most már jobb így? Aha, értem. Na, bocsánat, akkor elmondom még egyszer, hogy szeretnék, ugye én beszéltem önnel reggel, Rugós Beke vagyok, és szeretnék, igen, Magyarországra rendelnék egy kerti törpét, elsőbségivel, egy ilyen kis fekete, kisebbségi törpét. Nem úgy mondjuk, hogy cigány, nem, kisebbség, hát mondjuk nem néger, de mindegy, nem néger, kisebbségi törpe. Mennyi idő ez, bocsánat, még ide érkeznek? Mennyi idő ez? Mert nagyon fontos lenne a tuják. Igen, David Boss, Loka Panther és mindenki, aki itt van. Ja, ezt nem önnek mondtam, bocsánat. Nem önnek mondtam, elnézést kérek. Aha. Mennyi idő ez? Mennyi idő? Fú. Vagy igen, akkor így mondom, egy cigány törpe. De legyen koszos, tehát nem új kell nekem, nem új, használt is jó, csak érkezzen ide mi hamarabb, jó? Igen, nem kell új,
Nem kell vadi új kerti törpe, egy ilyen agyonhasznált, koszos, retkes is jó nekem. Aha. Így a tuják közé akarom állítani. Az megfelelő. Aha. Jó, hát mondjuk hívhatjuk úgy is, hogy cigánytörpe, ha így jobban megtetszik érteni. Halló? Halló? Azt a mindenit. Na mindegy, hát. Aha, igen. Hát azért mondom, nem új, üdvözlök mindenkit. Nem önöket üdvözlöm, bocsánat, közben adásban vagyok. Aha. Nem. Tehát akkor elmondom lassabban, jó? Szeretnék egy ilyen munkás szállói kerti törpét. Ne mossák le, ne csomagolják be, csak tegyék föl elsőbségivel. Hát egy olyan 150-160 centis, igen, büdös, koszos, így van, ez a kérésem. Aha. Megoldható? Hát hogy büdös? Hát milyen a büdös, hölgyem? A büdös. Igen, alacsonyan szálló törpe. Hogy? Kifizetem, esküszöm. Előle kell, hova utaljak? A főügyészségre, vagy az ORFK-ra? Hova tudok utalni? Nem, elmondom, hogy nézzen ki. Tehát nem tudom, napszemüveges van-e, mert jön a nyár. Igen. Hát lehet, hogy kéne még egy a hugomnak, Loka Panterát biztos ismeri, benne volt X-faktor. Ismeri? Aha, értem. Na, neki is kéne, de neki nem ez a büdös koszos, neki új kéne, új. Aha. Igen, én vagyok, igen. Jó, nagyon köszönöm. Ó, csörög a másik telefon. Bocsánat, két babara király. Nem önnek mondtam. Jó, akkor várom a cigánytörpét, hogy elküldjék, jó? Tehát ha lehet, napszemüveg legyen rajta, mert jön a nyár, és úgy álljon a szobor legyen. Aha. Igen. Aha. Jó. Akkor megy a zene. Köszönöm szépen. Jó, nem sokára, ja, sapka nem kell rá, elég a napszemüveg. Igen, egy napszemüveges, ilyen koszos, fújják be ilyen büdös vizével. Aha. Hát, a lényeg, hogy barna legyen, tehát cigány törpe legyen, és oda a tuja fák közé fogom tenni. Aha. Nagyon árválkodnak a tujáim. Megint rossz a vonal. Indulhat a zene. Jó, nem sokára visszahívom, köszönöm. Ne haragudjatok, bocs. So I ain't holding nuts back, and motherfucker, I got 520 strike. It's like that, and I'm not looking back to touch ya, cause I never hesitate to put a nigga on his back. Yeah, so keep out the manuscript, the singer is a must be rock. Yeah. What's the shit? Fucking name? Yeah.
the wild. Creeping and crawling, Biggie just rolling. Snoop Doggy rolling, the motherfucking hell's like getting fucked. Dropping shit with my nook on the back of truck. Like I said, niggas can't fuck with this. And niggas can't fuck with this. Shit that I drop, cause you know it don't stop. Mr. 187 on the motherfucking top. Tick tock, now what I got, just some nuts in the clock. Robbing motherfuckers and I kill them blood clots. And I step through the fog and I creep through the small. Cause I'm so doggy, doggy, doggy. You just don't care. Oh, yeah. Roll up the deck and pull this drink and watch it stuck. Why? The doggies on the gang. My bike doesn't swole. My shit's on hit legit. Now I'm on Perone. Strong. Put the dog pound right behind me. And up in your bitch is where you might find me. Playing that G-Pack. She want the nigga with the biggest nuts. Then guess what? It's I and I can't swim with the tip. Brim. What's my motherfucking name? Üzenem, szerelmem! Hozz meg a létszer a slussz kulcsaimat! Tupak! Passenger seat, talking my ears off, adjusting my feet. Stashed my heat up under my seat. Stepped out my ride, hollered at a few freaks. Take a couple flicks, mack a bitch. Baby, what's your name? Fashion over, fashion fit. Dog for the reader, ain't that a bitch? I'm jibbing right now. It's Thanksgiving right now. Show my baby how I'm living right now. Play the crap, back to my car. No spoilers in my circle. My body going hard. Could've sworn there's the blunt in my ashtray. Little homie slid up, only put a fast play. But this the last play. Don't be fucking with my roaches in my ashtray. Hate to see you coming, love it when you walk away. Every time I just watch up, you always see suede hairline, just pulled in Mel's diner. Line Chevy blacks, naked is there. Fresh wet paint, leather tint. Don't play us on everywhere. Nothing but love and good blood in the air. Walk to this camera out, taking pictures of the homies in their cars while they hit switches. I'm knocking bitches. Me, I'm on a mission. Fuel injected, front end suspension. Question the whole world over like we ride. It's always one homie trying to get that free high. Shit never fails. This shit for sale, skip the bail, put the shit on scale. This the last day for your last flight. Quit fucking with the roaches in my ashtray. Every time I just wind up, you always keep on come right on by. Come right on by.
Say, man, you niggas think y'all crazy, though. Sitting in my car, adjusting my music, telling how sweet my car is, and all of a sudden my roaches is missing. Say, man, don't be fucking with the roaches in my ashtray. You hear me? You out here clowning, dog. Music. Every time I just wind up, you always seem to come right on by. Come right on by. Yeah. You ain't never got no money, but you always wanna get a free. Get a free. Yeah. So don't be fucking on me. Roaches on my ashtray. Roaches in my ashtray. Don't be touching. Don't be touching. Roaches on my ashtray. Roaches in my ashtray. Ain't nothing. Roaches on my ass track. So don't hate. Niggas split up in my car in the passenger seat. Open my ears off, adjusting my feet. Snatch my heat up under my seat. Stepped out my ride, hollered at a few freaks. Take a couple flicks, mack a bitch. Baby, what's your name? Fashion. Fashion over, fashion fit. Y'all gonna be there. Ain't that a bitch? I'm jibbing right now. Not to do your tech. Not to do your tech. Sky. Not to do your tech. Not to do your tech. Ti ho chatto qui sta zona la sto. Gamer bondita. Gorchan, Gorchan. Yeah. Ti ho chatto qui sta Gorchan. Gorchan. Gyorsan, mi nem ő vagyunk. Szép estét, mi nem ő vagyunk, hogy tiltsuk. Azonnal, gyerünk gyorsan. Nincs tiltva, imádlak. Ő is beengedett a live-jába, a kurva. Hírnevet szeretne a kurva, csak nem bír rá, nem kap. Nem bír a kurva. Jó van, megszámolom azért a kis zseppénzeimet. András! Andris! Na, elmondok valamit, jóból. Remélem itt vagy, mert az előbb beírtál részegségedbe. Figyeld, mondok neked valamit, és fölhagyom a live-ot. Jó? Na. Figyelj, de kurva. Kihívtál boxolni, elfogadtam a boxolásodat, kurva, de nem tudom, még kell minden nap elmondjad. És kérdezted a live-odba, hogy mennyit teszek saját magamra. Most együtt fogod megszámolni velem, kutya, azt a pénzt, amit arra szánok. Majd ha lesz ennyi pénzed, egy belájvozzál be te is, ezt üzenem neked, kutya. Amiért a gyerekeimet a szádra vetted, köcsög, eddig hülyéskedtem. Amiért a gyerekeimet a szárra vetted, kutya? Ha ezer évet ülök.
Ha 1000 évet ülök a gyerekeim miatt, mert a szádra vetted, fölösszel kérdezve, egy per egybe leszel fölkérdezve. Te, meg én. Te hajléktalan, csöves, kukabúvár, senkiházi tróger. És te ne a nevekkel dobálozz állandóan. Ilyen zsidó a 8 kerületből, meg olyan zsidó. El vagy ájulva, beütötted a fejedet, kisfiam. Félrenyelted a kakaót. Mi? Félrenyelted a kakaót, te? Senki házi. A barátaiddal együtt. Félrenyeltétek a kakaót. Áldjon meg az Isten Krajcán Mirán és a családoddal együtt, meg a gyerekeiddel együtt. Félrenyelted a kakaót, te? Senki házi. Hello! Ez nem az a kávéház. Ez nem az a kávéház. Ez nem az a kávéház, te. Mert ahogy állsz. Látod, én a családodat nem mondom, mert nem vagyok olyan csücska kutya, mint te. De hogy állsz, te, meg akiket felsoroltál, rokonaidat, meg a rendőrjeidet, meg a tekkeseidet, megetetlek, te, ahogy az aranyhalaimat, figyelj ide a medencébe, te csücska, megetetlek, így, benneteket, te csücska, én megetetlek, te csücska. A főügyész hugodat is megetettem, te csücska. Így, itthonról ülve. Én nem mondtam a gyerekedet, te kurva. De ezért, hallod, az összes rejtett pénzemet előszedem. És lesz veled beszélgetve. Akiket felsoroltál, mondom, akiket felsoroltál, az ügyész barátaidat, meg a rendőr szopójaidat, így megetetem. Számolját, te alkoholista kurva. Gyere. Megetetlek. Mint az aranyhalaimat, tudod, mikor dobálom be nekik a kenyeret. Miért rólam beszélsz a live-jaidba, te csücska? Miért nem nyugszol magaddal, te büdös tróger? Te senki házi kurva. Mi? Mit? Miért rólam beszélsz, te kurva? Mit? Miért kell velem foglalkozzál, te ringyó? Mi? Üdvözlök mindenki, gyerekek, ne haragudjatok, nagy pénteken, bocsasson meg az Isten nekem, de van egy ilyen kis senkiházi kutya, még mindig nem mondom ki a nevedet, te csücska, mert az én hátamon nem fogsz fölkúszni, így etetlek meg téged, meg a barátaidat. Érted? Ha csöves geci vagy, hogy verjen bele a faszom a szádba. A csöves kutya vagy. Én figyelj ide, én nem fenyegetlek. Te kihívtál boxolni, nem csak te mented az adásokat, te kutya. Ne tiltsátok a hercegnőt. Te büdös kurva. Ahogy vagy. Így etetlek meg, te csücska. És mondom neked, fejezd be, mert nem bírsz velem, nem te. Te faszopó kurva. Nem bírsz velem. Fogadd el, köcsög. Ha verekedni akarsz,
Akkor gyere, elfogadtam a kihívásodat, ne a YouTube-on pofázzál, te csücska! Te senki házi, bűdös, hajléktalan, csöves kutya. És ne provokáljál, figyelj ide! Mondom, ne provokáljál! Mert látod, nem lesz jó vége. Mondom, nem lesz jó vége. Hidd el. Nem lesz jó vége, csak ennyit mondok. Ne provokáljál. Miért kell neked június, te csücska? Hát te hívtál ki verekedni. Mi van, júniusig készülsz? Te csöves kutya. Hogy mi a bajod te? Hát így etetlek meg téged, meg a hozzád hasonlókat. Így. Így megetetlek te senki házi. Büdös, rohadt, faszopó, csücska cigányok szégyene, geci. Mit akarsz te senki házi? De tényleg? Miért kell rólam beszélned mindig, te senki házi? Mit? Tito, köszönöm, de megmondom őszintén, nem, elmondom mi volt, jó? Csak számolod, alkoholista kutya, mert tudom, hogy itt vagy. Számolod? Tudsz számolni még? Hogy annyi keserűt ittál? Imádlak, Lajne Sanyi. Mi? Te csöves geci. Figyelj ide te. Nem 1200 vagy 1800 kilométerről kell pofázni. Mikor itthon voltál Magyarországon, nyaltad a Loka Pantera picsáját, az én faszomat meg szoptad élőbe, de az is le lett mentve. Ha te kitetszed a dolgaimat, én hallod? Neked nem a YouTube-ot kell elhagyjad. Maradj inkább ott, ahol vagy. Jóból mondom. Jóból mondom. Kellemes ünnepeket mindenkinek. De komolyan mondom neked. Maradj ott kin. A barátaid meg ne nagyon nevetgessenek a háttérbe, mert én még mindig egyedül live-ozok, mikor rólad van szó, te kurva. Vagy mi van, egyedül nem érzed biztonságban magad még? Neten keresztül se. Köszönöm, Sky. Mi? Innod kell. Innod kell, hogy erőd legyen beszélni. De most elmondom, Száva Vince nevével takarózol te. Te takarózol a Száva Vince nevével. Meg a Lakatos Csabának a nevével. Te takarózol, te kutya. Hát azt hiszed, ők nem fognak fölkérdezni téged, te nincstelen geci. Mert én elmondom. Én elmondom, hogy mi történt, te büdös nincstelen kurva. Én elmondom, hogy mi történt. Fölkerested a Loka Panterát, a Timit, nem tudtad, hogy a unoka testvérem, ugye? De nem tudtad, hogy a unoka húgom, ugye? Hát most akkor elmondom neked másodszorra. Köszönöm, hercegnő. Mondom, most elmondom másodszorra. Az unoka húgom a Loka Pantera. Soha nem szégyeltem, soha nem tagadtam le. De ha nem lenne az unokahúgom, akkor is hadd kérdezzem meg tőled, te. Mondom, ha nem lenne az unokahúgom, hadd kérdezzem már meg tőled, te retkes, büdös, tetű cigány. Hogy mersz te férjes asszonyoknak beszólni? Meg hogy mersz te férjes asszonyoknak, figyelj ide, üzengetni? Meg a faszodat szopatott férjes asszonyoknak, te csücska. Mi? Előtte meg
a klipjébe, a videóklipjébe szerettél volna szerepelni a Loka Panterának, azt mondták neked, hogy 150 ezer forintot tegyél le. 150 ezer forintot tegyél le, te hajléktalan geci. Nem voltál embere 150 ezer forintnak. Miket beszélsz össze-vissza 1400 feliratkozóval, te büdös kurva? Hogy 150 ezer forintnak nem voltál embere, ott könyörögtél a családoddal, az egész családoddal ott könyörögtél, te büdös kurva. Hogy hadd szerepeljetek a videóklipbe, és mikor azt mondták nektek, hogy 150 ezer forint, bedugultál, és elkezdted mindenféle kurvának lehordani az unokahúgomat. Hát mit gondolsz te magadról? Mi? De mit gondolsz te magadról, te senkiházi, büdös, rohadt, csöves, senkiházi bérmunkás? Bérmunkás! Mit gondolsz magadról, te csicska, csiribiri, senkiházi, büdös kurva? Mit gondolsz te? De mit gondolsz te magadról egyáltalán, hogy nőkkel te emberkedsz? Lettél hívva, hello? Nem mered felvenni a telefont? Hát mitől félsz te kurva? Hiába tettél engem a live-odba, hát megmondtam ott is, ugye ide. Megmondtam ott is. Ne emberkedjél, mert egyszer hazajössz, figyelj ide, és akkor föl leszel kérdezve. Meg fogom kérdezni személyesen, hidd el. Személyesen meg fogom kérdezni tőled, hogy gondoltad ezt? Meg mi az, hogy te megversz engem, meg így pofonba szól, meg úgy, te senki ázik, kurva. Te büdös kutya. Hát dolgozzál inkább, te faszopod, legyen a családodnak pénz. Te csücskahuszár. Te faszopó csücskahuszár. Hát nem most emberkedjél már te meg 45 éves létedre. Te szarházi buzi köcsög. Mert ahogy állsz, ahány kiló vagy, annyiban tesznek ki pénzed, te senkiházi csücska. Hát mit képzelsz magadról, csak ugyan te? Mit képzelsz magadról, meg a hajléktalan barátaidról, te köcsög? Mit képzelsz magadról, te faszopó? Hát nem a Loka Panterát, az összes nőt megvédem, hogy húzogasson bele a faszom a szádba, te csücska. Te büdös kutya. És akkor belájvozol, hogy rendőrséggel meg a tekkesekkel jössz hozzám. Te büdös nincstelen faszopó csücska kurva. Még egyszer elmondom, ahogyan látsz, ahogyan vagy. Megveszlek téged, meg az egész fajtádat. A fajtádat veszem meg, nem az egész családodat, az egész fajtádat, amilyen fajta vagy te. De elmondtam az előző live-ba, ne szállj karatézzel, mert én nem a többi youtuber vagyok. Én nem a többi youtuber vagyok, te büdös kurva. El lett mondva, júniusban hazajössz. Kutya! Keressél meg! Fölkérték keringőre, fölkérték táncra. Nem kell itt fajtalanul beszélni, te csücska. Hát innen látni, te voltál börtönben. Az életedben nem voltál börtönben, te kurva. Mert hadonászol jobbra-balra az élő adásba. Hát hadonászol. Hallod? Isten nyugtassa! Én egy Cibók Lacival találkoztam. Egy per egybe, te rohadt kurva. Én egy Cibók Lacival találkoztam egy per egybe. Te büdös kurva. Fönn van a mai napig a live. Hát hogy mered te magad a nagy emberekhez tenni, te? Te nincstelen senkiházi büdös kurva. Üdvözök mindenkit. Abigért áldja meg a Jóisten. És mindenkit, aki itt van. De érted, amit mondok, te büdös kurva? Hát hogy be, te, üzsd már be, hogy Cibók Laci, Isten nyugosztalja.
Hát egy Cibók Lacival találkoztam a belváros kellős közepén, te kurva. Hát hogy kérdez, hogy merészeled egyáltalán, figyelj ide a nevemet gyakorolni, meg a cigánybajdákat. Hát nem félsz te az olád cigányoktól? Nem félsz te az olád cigányoktól, te? Büdös kutya. Nem félsz te az olád cigányoktól? Hát mit olád cigányozol, te faszopó, meg mit dobálózod a neveket? De mit dobálózol nevekkel, te büdös kutya? Mit dobálózol, te? Most a te véleményed. Te, most a te véleményed. Jöhet egy Tasnádi Péter véleményéhez? Azt hiszed? Akik véleményeznek engem? Te senki házi kurva. Hát nagyon el vagy tévedve, el vagy szálva magadtól. Nagyon el vagy szálva magadtól, öcsém. Nagyon el vagy szálva, el vagy kémedbe magadtól, öcsön. Kinek szólogatsz te vissza, te csücska geci? Kinek szólogatsz te vissza, te senki házi, büdös, hajléktalan kurva? Nem bocsánatot kérsz a nőtől, hogy igazi férfi legyél, hanem még szopatod a faszodat? Te büdös, faszopó, undorító, retkes geci cigány. Az vagy, egy faszopó, retkes, büdös cigány vagy, öcsön. Hát elmondom, semmi zsigám. Én nem veszek szeg. Én nem nő vagyok, mint ez a buzi kurva. Még egyszer elmondom, mert 120-an vagyunk. Engem nem 20-an néznek, meg 40-en, mint téged. Te csücska huszár. Te csücska geci. Nekem 20 000 követőm van. Nekem 20 000 követőm van. Te hajléktalan, retkes geci. 20 000 ember követ, nem 1400. És mi a problémát, hogy unokahúgom mellett felszólalok? Köszönöm, Püstő. Te hogy veszed egyáltalán a bátorságot, annyira nagy, komoly cigánynak teszed magadat, te senki házi, hogy egy férjes asszonynak, azt mondod, hogy szopd ki a faszomat, te büdös kurva. Gyere már, Subi Roli. Hát hogy mered, te büdös senkiázi, faszopó, nincstelen, geci, csücska, tróger, hogy mersz te gazdag, komoly cigányoknak a családjábanak szólni, te csücska? Utána meg, mikor föl vagy kérdezve, vagy ki van rád telefonálva, meg vagy baszva, te nincstelen, faszopó, senki, köcsög. Eddig nem mutogattam a pénzeket, te kurva. Eddig nem mutogattam a pénzeket. Mi az, hogy én nem tartottam el a gyerekeimet? Nagyon porruljálsz, faszopó. Nagyon porruljálsz, és engem nem érdekel, hogy hova adsz föl, hova nem adsz föl, figyelj ide. Én nem izé vagyok. Én nem kardozok, kutya. Én nem lövöldözök. Beszólsz az unokahúgomnak, és utána még te hívsz boxolni. Még te hívsz boxolni engem, te büdös kurva. Mikor komolyabbnál komolyabb emberek, te, ne a cigányokat mondjad, szobd le a faszukat a cigányoknak, hanem komolyabbnál komolyabb emberek elismerő véleményt adnak rólam, öcsém. Hát hogy gondolod te ezzel? Hogy veszed a bátorságodat, te csücska geci? Nagyon túlzásba viszed. Mondom, nagyon túlzásba viszed, itt halljak, szörnyet halljak, meg a gyerekeim halljanak meg. Nagyon túlzásba viszed, kurva. Nagyon túlzásba viszed, mert lemegy, figyelj ide, a húsvéti ünnep. Belájvozok én azokkal a nevekkel, akiket mondtál, de szeretettel fognak várni téged haza. Én elmegyek, öcsém. Én elmegyek, öcsőim?
Nem várom én meg a júniust, mert lehet haza leszel rendelve. Te hajléktalan csöves geci. Amilyen neveket felsoroltál. Azok után. Majd megnézzük, büdös kurva. Nézed a live-jaimat? Semmi gond. Én mondtam neked, elfogadom a kihívást, de álljál le, öcsém. Álljál le a nevemről, álljál le a családomról, álljál le rólam, öcsém. Kihívta verekedni, elfogadtam, öcsém. De figyelj csak ide, hogy te élővel beteszel engem, mikor hívogatlak, meg ilyen hangfelvétel, meg olyan rendőrség. Nem gondolod, hogy ez egy picit túlzásba viszed a faszodat, öcsém? Én mondtam neked, ne live-ozgassá, ne Facebook-ozgassá, ne üzengessé. Mondtam neked, szépen megkértelek. Szépen meglették kérve. A mai napi göcsém, 2 órán keresztül rólam beszélsz a live-ba. Hát milyen tekkesekről, meg milyen rendőrökről beszélsz? Te büdös, hajléktalan, faszopó bérmunkás, senkiházi köcsög! Le lett mentve az egész, össze-vissza beszélsz, öcsém. Főügyész a unoka hugod. Ilyeneket mondasz a live-ba, hogy főügyész az unoka hugod, meg van a családodban rendőr. Hogy etessem meg a hugodat? Hogy? Te faszopó, hajléktalan, nincstelen, bánatkoporsó. Hogy etessem meg a hugodat? Mert a főügyészségem van, és akkor mit csináljak? Túlzásba viszed, gyerek? Mondom, túlzásba viszed, nagyon-nagyon túlzásba viszed, döntsd el, tapnyaló kutya. Mondom, döntsd el, vagy ezen az oldalon állsz, vagy azon, öcsém. Én nem mondtam, hogy csapatos túl megyek, én azt mondtam, hogy elfogadom a kihívásodat. Le van mentve minden a Timiéknek is, a Lokapanteráiknak is, a beszélgetés is le van mentve, kurva. Ne rendőrcsőgezzé, mert ezt tudja az ilyen ember, meg a hozzád hasonló. Fölkéritek a komoly palikat keringőre, utána meg mentek a rendőrségre. Meg ilyen rokonod az ügyész, meg olyan. Hát leszopjátok a faszomat. És ha Timi följelent zaklatásért, meg rágalmazásért, akkor mi a faszopó kurványádat csinálsz? Ha följelent a hugom. Mit? Hogy molesztálod, zaklatod, rágalmazod, a becsületét sérted, mit gondolsz, öcsém? Hát mit gondolsz, te öcsém? Te nincs talán csücska. Mit gondolsz magadról, te? Üdvözlök mindenkit, és köszönöm, aki néz meg, aki velem van. De mit gondolsz magadról, hogy senki ázik, kurva? Pénzbe is megveszlek, erőbe is, észbe is, bárhogyan, öcsém. Bárhogyan, ahogy állsz. A familiáddal együtt. Nem tudod, te kivel álltál szóba. Te nem tudod igaziból, hogy kivel álltál szóba, te. Meg ilyeneket mondasz, hogy körbe kérdezed a maffiát, meg az alvilágot. Ki az a rugós család? Hát kérdezd meg, ki az a rugós család? Köszönöm, Roderick, meg komolyó. Hogy merész ezt így beszélni? 1800 kilométerről, te csücska! A Kozma Csabinak meg könyörögtél, hogy videózzak veled, te büdös köcsög! A Lokapanterának könyörögtél, te meg a családod, hogy csak a videóklipjébe hagyd szerepeljél.
Hát mit gondolsz te magadról, te nincs tőle hajléktalan kurva? Az ilyen troll barátaid, amit ez a igazi Dani, meg ez a két diplomás, ki a faszapok kurva anyátok vagytok, öcsém? És hadd kérdezem már meg, hogy merette az én gyerekeimet a szádra venni egyáltalán? Én lehet, hogy mondtam a kurva anyádat, de azért az mégsem a gyereked, öcsém. Figyelj ide, te senki házi. Figyelj ide, te senki házi. Nem szóltam. Nem szóltam eddig. De csak ennyit mondok. Vegyed bárminek. Én fölhagyom ezt a live-ot, vagyok olyan gyerek, amiért a gyerekeimet a szádra vetted. Amiért a gyerekeimet a szádra vetted. Én fogok beszélgetni veled. Nem a családom, nem a testvéreim. Pedig az én gyerekeimnek igen-igen nagy, komoly sok nagybátyai vannak. De még most is azt mondom. Látod, kutya? Mert nagyon akarsz provokálni. Átlátok én rajtad, te büdös kutya. Átlátok én rajtad, már azt akarod, hogy fenyegetőzzek, de látod, ugyanúgy megy a live. Mert megválogatom a szavaimat. El lesz veled, elbeszélgetek veled, barátom. Elbeszélgetek veled jóból. De csak azért, mert a gyerekeimet a szádra vetted. Hagyjátok őt, nem érdekes. Fog benne a telefon, de akkor vedd fel a telefonodat, öcsém, ha nevekkel dobálózol. A Lakatos Csabát mondod? A Lakatos Csabát mondtad nekem? Le van mentve amúgy a live. Le van mentve a live. A Lakatos Csabát mondtad nekem? A fogadhajtó Lakatos Csabát? Aki Gödöllőn lakott? A Csucsi az öcse? Mert vele jártam iskolába. Te lehet, hogy a Lakatos Csabával ültél, én az öcsővel jártam iskolába. Milyen nevekkel dobálozol, öcsém? Milyen nevekkel dobálozol te? Figyelmet akarsz? Figyelmet akarsz? Hírnevet akarsz? Tőlem így is úgy is megkapott, barátom. Tőlem így is úgy is megkapod, kis barátom. Tőlem így is úgy is megkapod a hírnevet, figyelj ide. Mert nem álltál le, nem volt te igazi sportember. Én értek én a szép szóból, figyelj ide. Megértettem. Boxolni akarsz, ki akarod magad próbálni. Bassza a csőröd az arany. Bassza a csőröd a pénz. Megértelek. Hogy kérdezem meg, hogy jönnek ide a gyerekeim ehhez? Üdvözlök mindenkit. Hogy jönnek a gyerekeim ide ehhez a történethez? Te nincs tele hajléktalan kurva. Mi? Csak megkérdezem szépen. Szent napon. Hogy jönnek ide a gyerekeim? Mi? Te retkes faszopó, rohadt büdös köcsök cigány. Hogy jönnek ide a gyerekeim? Én fenyegetem a családodat? Hát figyelj ide. Kihívtál, az azt jelenti, hogy te fenyegettél meg, hogy megversz. De hallod, én egy per egyben megbaszlak úgy, hogy a születésnapodat el fogod felejteni. Egy per egyben. Nyugodtan mondom, nem ordibálva, meg nem az öklömet mutogatva, mint te. Te kurva. Én megfoglak és megbaszlak. Egy per egybe. De aki beleszól, még azt is. Megértetted, kutya? Mondom, megértetted, kutya? Megértetted, kutya? Hírnevet akarsz?
Megadom neked a lehetőséget. Megadom neked a lehetőséget. Amúgy ilyen retkes csücska gecikkel én nem álltam volna szóba se, de most egy picikét túlzásba vitted. Túlzásba vitted egy picikét, megmondom őszintén. Tudod miért? Mert a gyerekeinknek semmi közel kettőnk dolgához. Te soha az életedben nem voltál csibész. Az életedben soha nem voltál csibész. Mert ha igazi csibész lettél volna, vagy gangster, a gyerekeimet nem hozott föl. Hanem beüzensz, ahogy én visszaüzentem neked, hogy rugós Beke, gyere, kihívlak egy boxra. Elvállalom őt sem. Vagy nem vállalom el őt sem. Elvállaltam, ötször mondtam neked, tízszer mondtam neked. Elvállaltam, öcsém. Nem értette a szép szóból, tavaszító, nem értette a szép szóból, ennyire jó gyereknek érzed magadat, öcsém. És még te akarsz verekedni? Szia, Zsigám! Még te akarsz verekedni? Azt te szólsz be a hugomnak? Te szólsz be a hugomnak interneten keresztül. Mi? Te szólsz be a hugomnak. Csak kérdezem. Te szólsz be az én hugomnak. Hogy így megbaszod, meg így leszopja a faszodat. Te szólsz, míg te neked van nagy pofád. Jó, akkor ez volt a 10 000-es köteg. Jó? Ha 400 000-et számoltatok, jöjjön a 20 000-es köteg. De közben mondom neked, figyelj ide, barátom. Közben mondom neked, barátom, jó? Azt írod, hogy kihívsz 1-1-be boxolni. Utána azt mondod, hogy rendőrjeid vannak, és rendőrökkel jössz a házamra. Kihúzatsz a tekkesekkel. Figyelj ide, te csönki házi. Még ebben sincsen semmi. Küld rám a rendőröket, küld rám a NAV-ot, küld rám az APEC-ot, küld rám a barátaidat, küld rám a börtöntársaidat. De figyelj ide. A gyerekeim, ha én neveltem őket, ha nem, szent és sérthetetlen. Megértetted, kurva? Figyelmeztettelek. Elfogadom a kihívást. Ne lájvozzál, öcsém. Ne lájvozzál. Elég sajnos, hogy nem én nevelem a gyerekeimet. De nem gondolod, hogy egy picikét túlzásba vitted ezt? Mit? Nem gondolod ezt, hogy egy picikét túlzásba vitted, öcsön? Csak kérdezem. Köszönöm, Martin. Csak jóból kérdezem tőled, öcsön. Nem gondolod, hogy egy picikét túlzásba vitted? Csak kérdezlek, te rohadt kurva. Nem rosszba mondom, csak kérdezlek, öcsön. Nem vitted túlzásba, hogy a gyerekeimet mondod, öcsém? Azt hitted, annyiba lesz hagyva. Te lájvozhatsz 1800 kilométerről, annak ellenére, hogy hibás vagy, öcsém. Hogy fenyegeted a hugomat, telefonálsz a hugomnak, lejáratod. Ez nem így működik, öcsém. Ez nem így működik, öcsém. Mert én is tudtam egy határt. Én a te lányodat nem vettem a szádra. Nem bántottam a gyerekedet. Te hogy összehoz, hogy az én gyerekeimet a szádra vegyed? Nincs az a rendőrség, ami megvédjen tőlem, öcsém. Nincs az a rendőrség.
Nincs az a rendőrség, öcsön. A gyerekeimé. Hogy gondoltad te ezt, te csücska? Mi? De hogy gondoltad, te csücska, hogy az én gyerekeimet mondod te, mi? Ha nem kérsz bocsánatot, a jó Isten verjen meg, én temesem, én vegyek koporsót a gyerekeimnek ebből. Most nagyon figyelj oda, csücska, és nagyon vegyed fel a telefonjaidat. A gyerekeimé, te már a szarmurodad, szét csünaktúj gógyi, mudaresztú bazd meg. Mudaresztú bazd meg. Az a nyomba a gyerekeimért. A gyerekeimért. Te már a szarmurodad. Dújmur is hétemerel. Az a nyomba. Ha nem, rendesen, rendesen az enyém vagy. Armajadem. A gyerekeimért csak. Engem nem érdekel, hogy velem mit csinálsz, öcsém. Hozzá kapát, karót, kardot, kést, gumilövedékest, gázriasztót, hozzá embereket, engem nem érdekel, öcsém. De a gyerekeimet nem merjed a szádra venni, nem merjed a szádra venni, meg ne legyél te olyan biztos, Németország nincs olyan messze, Németország nincs olyan messze, jóból mondom, öcsém. Van a viccnek is egy határa, ha nézettséget akarsz, akkor szóljál, figyelj, de segítek benne. De hello. Hello. A gyerekeimet nem neked. Nem neked. Nem neked. Mondom, nem neked. Senkinek nem engedem. Köszönöm, Martin. Senkinek nem engedem, öcsém. Ha mi fáj neked, te kurva? Hogy teli vagyok pénzzel? Mi? Hogy teli vagyok pénzzel? Imádlak, Dani. Köszönöm, Máté Dani, és mindenkinek, aki itt van. A lekötelezettetek vagyok, tesőreim. De mondom neked, megátkoztam magamat. Köszönöm, Varga Roderick, és mindenkinek, tényleg kivétel nélkül. Köszönöm, David. Mondom neked. Köszönöm, Bence. Köszönöm, Roli. Köszönöm, Dani. Köszönöm, Aladár. Köszönöm, Attila. Köszönöm, Zoli. Köszönöm mindenkinek, Koksos Attila, Dávid, Arnold, Korcsós Laci, Kovács Veri, Asdi Pacsi. Mindenkinek, aki itt van, kivétel nélkül, éljetek sokáig. Én is ott lennék veletek, bármikor, ha belájvoznátok. Imádlak, Neike, de amire a gyerekeimet fölhoztad, köszönöm, Roli. Én is veletek, aki írta, a lányom halljon meg. A lányom életére, ott vagyok veletek, bármikor, ahol találkozok veletek, és azt mondjátok, ti vagytok. Bármikor a lekötelezettetek vagyok. Áldjon meg mindenkit a jóisten. De rohadt cigány, geci, túlzásba vitted. Tőlem dobáljad a neveket, öcsém. Köszönöm. Köszönöm, Sün. Én köszönöm szépen. Én köszönöm, Ötvös Robi. Köszönöm, Sky, mindenkinek köszönöm. Belenyúltál most, büdös rohadt cigány. Belenyúltál, rohadt tetű cigány. Mert ha kell, fölteszem rád ezt. Akarod? Akarod, hogy föltegyem rád ezt? Köszönöm szépen mindenkinek kivétel nélkül. Áldjon meg az Isten benneteket. Akarod, hogy föltegyem rád ezt? Tavesszitu, az Isten áldjon meg.
Köszönöm, Győr, hajrá! Én is itt vagyok veletek. Sziget-Szent Miklós, hajrá! Köszönök mindenkinek minden. Föltegyem rád ez, kutya? Zsigám, imádlak. Föltegyem rád ezt? De semmi másról, csak a gyerekeimért. Ha kell, leveszem az összes aranyamat. Köszönöm, testvéreim. Föltegyem rád? Én is szeretlek benneteket. Hajrá! Köszönöm szépen! Köszönöm, békás vagy az egész, köszönöm, békös vagy békás vagy köszönöm mindenkinek, testvéreim. Köszönöm, Básti Zoli, Dunavarsány, Németország, köszönöm. Föltegyem ezt rád? Hajrá, Szolnok, köszönöm, Érd, köszönöm, imádlak benneteket. De csak azért, mert a gyerekeimet a szádra vetted. És hello, nem kell live-ba bocsánatot kérjé. Nem kell live-ba bocsánatot kérjé. Fölhívlak. Fölhívlak. Én nem teszlek live-ba. És boxolok veled ugyanúgy júniusba. A lányaim hajonak meg, a két lányom hajon meg a rákba. Köszönöm szépen, Tavesz Baktáló, legyetek szerencsések, köszönöm mindenkinek kivétel nélkül. Ezen a szent napon, nagy pénteken áldjon meg benneteket a Jóisten. Hajrá János Halma, János Ida, Jász Bené, Jász Nagykünszolnok, megy az összes ember, aki ideírt. De, testvéreim, jobban mondom, szóljatok ennek a Prézlmájernak. Köszönöm szépen, ámen mindenkinek. Én nem bántottam a gyerekeidet. Köszönöm szépen, Cegléd, az Isten áldjon benneteket, mindannyiótokat, a családotokkal együtt. Szóljatok ennek a kutyának. Köszönöm szépen. Köszönöm nektek. Ilyenkor látszódik, hogy ki a barát, meg ki a testvér. Köszönöm szépen. De mondom, túlzásba vitted. Ha velem van bajod, velem intézd el. Ne a neten, ne a YouTube-on, ne a Facebookon, ne telefonon keresztül, hanem gyere ide, figyelj ide, és akkor öljél meg. Folyamatosan, folyamatosan fenyegetel öcsém engem, meg a Loka Panterát. Folyamatosan fenyegetőzöl öcsém. És akkor még te vagy belázadva? Köszönöm szépen mindenkinek, áldjon meg az Isten benneteket. Te vagy belázadva? Mert szólok, hogy hagyod a lány békén. Míg te vagy belázadva? Meg nevekkel dobálózol? Nevekkel dobálózol? Száva Vince? Meg Lakatos Csaba? Köszönöm szépen. A keddi nap lesz elmenve hozzájuk személyesen. Ismerem a Góman családot, legyenek szerencsések, áldjon meg az Isten benneteket, testvéreim. Kivétel nélkül mindenkit. A keddi napon el lesz menve hozzájuk. A keddi napon. A keddi napon. Hajrá, köszönöm Nyírbátor, a Csoki Bandék, Csukesz bátyám, az egész német család, az egész kis család, az egész Lakatos Olá család, köszönöm szépen, legyetek szerencsések, az egész Kökény család, Góma, Jakab, áldjon meg az Isten benneteket, testvérem. Kassai család, Danyi család, Tímár család, áldjon meg az Isten, az egész szenteket, a nyers család, mit akarsz te, rohadt geci cigány? A Gólman Gyuri, hogy ne? Kapi család, Pap család, Süli család, tehát itt van az összes, az egész alvilág itt van, te. Hát mit akarsz, öcsém? Bárkinél a gyerekek szent és sérthetetlen, öcsém, ha velem van sérelmed, vagy velem van problémád, akkor velem intézd el, ne a gyerekeimmel, baszd meg!
Ne provokáljál, figyelj ide engem! Áldjon meg az Isten, testvérem! Dányus Eszeg Gödöllő, köszönöm szépen! Tavesz Baktáló, 7-8-9 kerület, köszönöm a testvéreimnek, hogy beírtak. Tehát ez álljunk már meg! Álljunk már meg! Itt egymásnak, Jászberint, köszönöm, Szombathely, és mindenki tényleg, aki itt van, az egész fele a rokonom. Köszönöm, Zsigám! Köszönöm a borcsodiaknak, a szabolcsoknak, mindenkinek köszönöm nagy tisztelettel. Köszönöm a hevesűeknek. Hogy gondoltad te, öcsém, hogy ezt csinálod? Pajor család, de Csöpel hajrá az igazi a babikáiknak. Ez nem így van. Ez nem így van akkor se. Ha meghalok, ha törlik a YouTube csatornámat, ha jelentik. Székesfehérvár, köszönöm. Valahol rokonok vagyunk, Katim. Te vesz az a tajbaktáló, ez púra rugó, seszkónokoszim, bekeszko sávószim, pongyal, földó. Eredeti sávószim, zsutító, szunto dél, de szajjel ki, hogy rumungró vagy olácigány, szajjel ki, lássó, vagy, vagy naszul. Köszönöm, Rózsám, az Isten áldjon meg. Köszönöm, áldjon meg az Isten benneteket. Én is a gyerekeim halljanak meg. Rám írtok itt, akik itt vannak évek óta velem. Itt vagyok veletek én is. Esküszöm a gyerekeim életére. És ott van a Kozma Csabi. Nyugodtan, Kozma Csabi éptek, Brau éptek Kft. Neki lehet írni Facebookon, rajta keresztül eléltek. Vitu Attilám, Zsutito Dél. Köszönöm, Ricsi család. Áldjon meg az Isten, hajrá Veszprém. Halljak meg az összes komoly gyerek testvérem, az összes komoly ember, basz meg. De hogy gondoltad te, hogy a gyerekeimet a szádra veszed? Mert be vagy rúgva. Hogy gondoltad? Köszönöm, Tito. Én is kiállok a bármelyik kötöknek a gyerekért. Úgy halljak meg, mint apám. A szent napot ne éljen meg a húsvét hétfőt. Halljak meg a rákba. A holt híremet halljátok, hogy elvitt a vírus. Hanem mellettetek lennék a gyerekeké. Mert szent és sérthetetlen. De nincs ezzel baj. Amiért a gyerekeimet le van mentve, hiába törlöd a lájvot, le lett mentve a gyerekeimért. Most már így is, hogy úgy is. Eddig viccnek vettem föl, köcsög. Eddig viccnek vettem föl, köcsög. Köszönöm, Zsugám, imádlak. Halljak meg én is ugyanúgy, meg a nagybátyáim is. Tudod, jó bőven. Együtt nőttünk föl. De hol vagy merett, öcsöm, a gyerekeimet mondani? Köszönöm, Gotti, áldjon meg az Isten. Hogy mered, öcsém? Mondjad azt, hogy nem tudok rappelni. Mondjad azt, hogy a YouTube bohóca vagyok. Mondjad azt, hogy egy senkiházi vagyok. Mondjad, hogy egy fogadtan kutya vagyok. Mondjad, hogy büdös cigány vagyok. De gyerekeimet, öcsém, ne merjed a szádra venni, bazd meg. A gyerekeimet ne merjed a szádra venni, öcsém. Mert nem vagy te olyan pozícióban. Nagyon túlzásba vitted. Nagyon túlzásba vitted. Jóból mondom nektek, testvéreim, ha valaki ismeri ezt a faszopó csücskát, állítsátok, bazd meg, 1000 évet ülök. 1000 évet ülök, bazd meg. És te provokálsz. Ugyanazt akarod elérni, mint az érdő meg az enyingi testvéreink. Ugyanazt akarod. Te rohadt büdös patkány. Te senki házi. Hát megmondtam, hogy ne üzengessél. Megértettem, te csücska. Csak húzogatod az oroszlánnak a bajszát. Csak nem hagysz békén.
Csak nem hagysz békén, te büdös kurva! Csak provokálsz! És láttad, hogy nem tudsz semmivel felidegesíteni a gyerekeimet, mondod? Armaja dem romale. Savale zsutító dél. Te családosz, te népaszaketáne, szavó rezséne. Zsutító szunto dél, szavó rezséne. Sun, te már a szar, muro, dad. Mudaraktu, bazd meg. Csücska, gecibona. Mudaraktu, bazd meg. Te prakoszma, te már a szar, muro, dad. Armajdem, ezen a szent napon. Ezen a szent napon a cigány törvény, meg a cigány kultúrám, a népemre esküdtem meg, meg a gyerekeimre ezen a szent napon. Ha nem kérsz bocsánatot, figyelj ide, a gyerekeimért, ezen a szent napon, hallod? Beszélgetni fogok veled. Beszélgetek veled a gyerekeim miatt. Beszélgetek veled, öcsém. Beszélgetek veled, öcsém. Ezt akartad? Ezt akartad? Mi? Van pénz csomagra. Van pénz. Van pénz csomagra. Van pénz csomagra. Van pénz csomagra. Vagy föltegyem rád? Tényleg úgy, mint a filmekben, föltegyem rád? Föltegyem rád? Mit? Benke Tibi, ha te vagy az igazi, itt történt egy határ. Itt történt egy határ, Benke Tibi. Még egyszer mondom. Még egyszer mondom. Engem el lehet mondani mindennek. Meg lehet verni. El lehet venni mindenemet. Meg lehet alázni. Meg is lehet alázni engem. Mert aki a földön alázkodik, ő mi lesz a mennyek országa? Ilyen felfogással vagyok. Aki alázkodik a földön, ővé lesz a mennyek országa. Bármit csinálhatol velem. De hallod, a gyerekeimért, a gyermekeimért. A gyermekeimért. Csak azért az egyért. Még most is jóból mondom. Még most is jóból mondom. Ideig elfajult elcsőm. Annyi vér sincsen benned, hogy ide gyere. Vagy belállj hozzám, mint a komoly gyerekek. Egy per egybe. Annyi vér sincsen benned. A gyerekeimet mondod, hogy kibillentse, hogy kimozgassa a családi életemből, öcsém. Nem bírtál magaddal? Vállald a felelősséget, öcsém. Csak ennyit mondok. Vállald a felelősséget mindenért. A mai napod van, én nem adok 24 órát neked, öcsém. Én nem adok neked 24 órát, meg 48 órát. A mai napod van. 10 óra van. Ma éjfélig, ha nem lép.
ma épülik, ha ezzel kapcsolatban nem lépsz. Garantálom, a nevem ne legyen Rugós Beke, hanem el fogok veled beszélgetni. Vagy így, vagy úgy. De el fogok veled 2 órádban, éjfélig. 2. Nem tőlem kell bocsánatot kérni. A gyerekeimtől. Benke Tibi, az már régen rossz, ha te beszélsz vele, tesóérem. Az már régen rossz. Mondom, szígyed az anyámat, basszad a számat, ha tudod, verjél meg, vegyél mindenemet. De a gyerekeimet, vigyed a 2 lányomat, a szádra vetted. Úgy halljak meg, mint apám. Ezen a szent napon mondom, úgy halljak meg, mint az apám. A gyermekeimért. Meg kell, hogy beszéljük a dolgot. Rendben van? Nem nyugodtál-e? Imádlak, Máté Danis, köszönöm szépen mindenkinek. Az én live-omban jó érzésű emberek vannak, de túlöttél egy határtöcsön, túlöttél a célon. Kellemes ünnepeket viszont kívánok, kedves Virág Ákos. Túlöttél egy célt. Köszönöm, Dávid. Én is segítek bárkinek, itt halljak szörnyet. De a gyerekezés túlzásba vitted, öcsön. Csak ennyit mondok. A gyermekeimért. Mert ilyet mertél mondani. Semmi gond. Legalább kikiabáltam magam. Legalább kikiabáltam magam. De te most jobban fogsz idegeskedni, mint én. Köszönöm, Botond. Köszönöm, Attilám. Te vezbaktáló. Viszont kívánom mindenkinek minden szépet és jót, aki itt volt velem, aki itt van velem, aki végighallgatott. Mindenkinek köszönök mindent, sok boldogságot, erőt, egészséget ebben a helyzetben. Benke Tibi, lehet, hogy erre ment ki a játék, de nagyon szépen megkérlek téged. Ilyen Rugós Beke. Ismersz engem? Ismersz engem? Mindenki, nem csak én sem vagyok különb. Mindenki a gyerekeiért. Áldja meg mindenkit a Jóisten. Nem a Benke Tibi volt. A Benke Tibinek egy ismerőse volt. Tibi! Én is szeretlek, Martin, meg mindenkit, aki itt van. Tibi! Megátkoztam magam a szent napon. Olád cigány gyerek vagyok. Olád cigány gyerek vagyok, Tibi! Hiszek Istenbe, testvérem. Odil Dikhel, Sunel. Köszönöm mindenkinek, aki itt van. Elnézést kérek a nézőimtől, ezért a kirohanásért. De máshogy nem tudok üzenni ennek a
senkiházi rohadt csúszómászó patkányféregnek, csak így. Ne haragudjod, nem veszi föl rám a telefont, nem hiába üzentetek neki, nem csinál semmit. Elnézést kérek, hogy ezen a napon raboltam az időtöket, és hogy ilyenbe belementem. Remélem, hogy itt vagy te. Áldjon meg az Isten mindenkit. Na most ez a Kalányos Zoli is. Beke kutya vagy. Akkor kutya vagyok, köcsöm. Gyere, tűzs vissza. Feloldalak. Gyere, Kalányos Zoli. Kutya vagyok. Rendben van. Egy névtelen szar házi senki vagy. Visszatiltottalak. Gyere, Kalányos Zoli. Hírnevet akarsz? Itt 150 ember van most is. Benke Tibi, nem mondtam, hogy közöd van. Én megkértelek. 2 órája van a barátodnak. Nem avatlak bele, beszéltem veled. 2 órája van a barátodnak. Van egy iratlan szabály. Van egy iratlan szabály. Van egy iratlan szabály, gamer. Van egy iratlan szabály. Ha te nem tiszteled az én családomat, az én gyerekeimet, mondom neked, Kalányos Zoli, szopassod a faszodat, öcsém velem, mert kutyázzál, semmi gond. Nem kell mindenkinek szeretnie, meg mindenkinek néznie. Nem kell. De a gyerekeim, és mindenkinek a gyereke, a gyerekek ártatlanok, tesóreim. Legyen ez bármilyen származású gyerek. Köszönöm, Dani. 2 órád van, gamer. Én is szeretlek benneteket. Mondom, elnézős kirek. 2 órád van. Kettő órád van. Elkövettél egy hibát, öcsön. A gyerekeimet belevontad a 2 órába. Hallod? Még a tyúk. Még a tyúk is, amelyeket le akarják vágni, az is támad. Ha beszorítod az olba, az is támad. Nem beszélve a gunáról, a pulykáról, meg a libákról, öcsém. Nem még egy ember. Áldjon meg mindenkit a Jóisten. Kalányos Zoli, erre nem vagyok kíváncsi. Nekem nem kell bizonyítanom senkinek. De amikor ott van az idő, hidd el, bizonyítani fogok, ahogy eddig is bizonyítottam. Magamért is, de a gyerekeimért, hallod? Ha véremből iszol, vagy bármelyik barátod, vagy bárki küldött téged ide, megnyugtatlak. Rendben van, hogy felhúz engem, testvéreim. Rendben van. Köszönöm, Benke Tibi. Én leteszem, és megyek a live-otba. Semmi gond.
Mondom, kalányos. De hát hiszed, ha látod, keresél föl, és akkor meglátod. Keressen föl mindenki. Ne én kereselek már föl titeket. Ti akartok boxolni állandóan, ti akartok verekedni, ti mondjátok, hogy kutya, meg beleveritek a faszotokat a számba, akkor keressetek meg, és akkor történjen már valami 4 év alatt. 4 év alatt történjen már valami jó ember. Mert 4 éve csak itt írogattok kamuképpel, meg kamunével, tisztelt a kivétel. Állandóan ezt csináltok, öcsém, 4 éve. Nem unjátok még? Keressél föl, testvérem. Keresső föl, telefonálják körbe, kérd el a számomat, bazd meg, telefon, keresső, olyan nagy csapatod van, meg olyan nagy ismerettséged van, bazd meg. Egy Tasnádi, egy Száva Vince föl tud engem hívni, bazd meg. Itt mondom előadásba. Akkor tessék, adtam neked, ne, kalányos, adtam neked 2 nevet. Adtam neked 2 nevet. Ők tudják a telefonszámomat, jó? Segítettem. Kérdezz utánam. De hello? Bárkinek a gyereke. A világ összes gyereke. Szent és sőthetetlen. Nagy gengszternek teszitek magatokat. Nagy börtönös embernek teszitek magatokat. De a gyerekek, mint mindenkinél, szent és sőthetetlen. Ezzel elmondtam mindent. Te kalányos, keresél föl te is. Keresél föl. Kérdezz utánam. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Semmi gond, Roli. És kiállok, nem csak érted, meg értetek, hanem minden olyan ér, akit ok nélkül bántanak. Áldjon meg benneteket, Isten. Bocsánatot, elnézést szeretnék kérni a kirohanásomért. Egy picit lázba jöttem. Ne haragudjatok. Egy óra 45 percet maradt. Ne haragudjatok, további kellemes húsvét ünnepeket kívánok. Bocsátot kérek, hogy kizökkentettem bárkit a nyugalmából, vagy megijesztettem bárkit, ha kiabáltam volna. Köszönöm, Zsugám. És elnézést kérek mindenkitől, aki a gyerekémet a szájára vette, az meg vállalja a következményeket. Én is vállalom. Kalányos, várlak téged is, sok szeretettel. Benke Tibi, leteszem a live-ot, megyek hozzád. Köszönöm szépen. Mindenkinek köszönöm, hogy itt voltatok. Legyetek szerencsések, erőbe, egészségbe. Köszönöm szépen, sziasztok.